Sziasztok srácok! Én Márk vagyok, és ez az első Brawl Stars-os videóm, és meg fogom most venni a Brawl Pass-t. Na szóval ugye most nincsen meg, nem Brawl Pass Plus veszek, hanem sima Brawl Pass-t, mert nem tudom, a plusz szerintem nem nagyon éri meg. Na, vissza is jövök, miután megvettem. Jó, és meg is van. Oké. Meg is vettem a Brawl Pass-t. Let's go! És most egy kinyitásos videót fogok csinálni, szóval nézzük. Jó, 1000 blink, pin, 100 kredit, jó blink, 1000 coin, pin, 100 kredit, jó, gem, az jó, pin, jó, blink, kredit, pin, coin, blink, kredit, pin, 10 gem, 100 blink, 1000 coin, egy spray, 100 blink, egy 100 kredit, 100 blink, jó, 1000 powerpoint, és most meg is lesz Fang. Jó. Let's go! Meg is van Fang. Let's go. Nézzük, itt fogok most állokkolni. Választom Willowt. 100 kredit, 100 blink, 10 gem, új pin, 1000 coin, 100 blink, 100 kredit, pin, gold, jó, 100 blink, oké, jó, pin, jó, még 20 gem, oké, 100 blink, Stardrop, nézzük, legendary, mindegy, ér, jó, 2000 gold, jó, pin, Stardrop, rare, nem baj. Jó, megint 20 gem, az nagyon jó. Jó, 100 blink, jó, megint egy Stardrop, rare. Jó, és eljöttünk az utolsóhoz, 2000 gold. Na rendben srácok, ennyi lett volna ez a videó. Azt, ja, én Márk voltam. Na, sziasztok!